Sziasztok, Máté vagyok, és itt ez egy tekerős videó lesz. Bálint is itt van velünk. Igen, amúgy csak kamerázom a Mátét. Na, akkor induljon. Akkor megyünk pár kört. Várj, Máté, nem lehetne úgy, hogy valahova felillesztjük a kamerát? Ide valahova. Várj. Max hátulra. Csak ki ne essen. Igen, ezt mondtam. Mondtad be? Nem. Várjál. Ezt véletlen volt. Én most várjatok. Én most ezt ide. Hát most a kereket fogjátok látni, emberek, de akkor Nem. seggemet. Nem, hanem fölfelé. Seggemet fogjátok látni. Nem a seggedet. Akkor nézzétek az eget. Hello! Itt vagyok! Na igen, most egy kicsit tekerünk Bálint. Máté, gyere, meg felszállok! Hátulra felszállok! Segedet látjátok. Nem baj! Nem szállt fel a rollerbe. Jó, és úgy seged. Na akkor szerintem együtt segítünk fog menni. Szóval akkor. Várj, Máté, inkább ne legyen ott hátul, mert akkor semmi értelme. Én inkább itt a rollerrel fogom. Állj már meg! Na és akkor szerintem így lesz ez a videó. Csak nem úgy, hogy az eget fogjátok látni. Várj, akkor én így közben fogom. Akkor Csak kicsit. Ez az operatőrünk. Csak kicsit rezeg. Fúj! Jelzőzlek. Tényleg menjél úgy. Kitaláltam egy új kihívást. Itt kell ülnöm, és úgy kell mennem. 3 kört. És a Bálintot fog videózni. Én hátul. Most nem követ, mert... De követlek. Nem, mert most ez egy kicsit rázós lesz. Nem lesz rázós. Az ott tojik. Várjatok, Nem, nézzük. kuca. Nézzük már meg. Ugye milyen szexi. Na, Bálint szerintem csücs le oda a Vasútihoz. De ne, úgy nem látj. De. Majd fordítod. Jó. Várjál akkor, amíg oda megyek. Várjál. Mehetsz? Hát gyerekek, amit az előző videóban csináltunk, hát az egyik volt, próbálj meg nem nevetni, másik az, hogy átalakulnak az emberek, meg egy... Elfelejtettem mondani, hogy a zebránként lehet váltani. Tök hülye nézze. Wow, wow, wow.
Wow. Shit. Várj, most... Na, várjál, ott a padnál. Beértél, most te videózol. Így kell ezt. Most Bálint jön. Várj, itt kezdjem. Nem. Ülve. Addig én vlogolnák egyet, ameddig Bálint megy a köröket. Na, szerintem úgy lesz, hogy a Kövcsövicsi Clash of Clans. Az én Clash of Clans-omat fogjuk bemutatni, és jó lesz. Galomb. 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 És akkor úgy lesz, hogy most, akkor úgy lesz, hogy következőnek, hogy akkor ugye megmutatjuk az enyémet, és letolunk egy meccset. Olyan kihívás lesz, hogy ugyanez a rollerrel, csak éppen oda az alvázra. Nem, a következő kihívás olyan lesz, hogy Hát akkor a... és akkor ez lesz, de ebben a videóban még lesz egy ilyen, hogy amit a Bálint mondott. De hát én nem tudom, hogy Mit? kell izélni. Clash of Clans. és Ez ennyimmel fogunk játszani. Oké, de akkor is. Akkor szerintem gyerekek a másik videóban lesz ilyen, úgyhogy szasztok. Szasz.